az olyan dolog, hogy valószínűleg nem fog megszűnni magától. Tehát nekünk annyi lesz a lehetőségünk, hogy beoltatjuk magunkat, és hogyha beoltatod magad, valószínűleg gyerekeknek is lesz hamarosan oltás, akkor te védve leszel a vírus ellen. De a vírus az valószínűleg nem fog elpusztulni magától, együtt fogunk élni a jövőben ezzel a vírussal, mint ahogy millió más vírussal is együtt élünk. És itt szeretném felhívni a figyelmet arra, hogy hamarosan viszont rendelkezésre áll majd az influenza elleni védőoltás, a normális, szezonális influenza elleni védőoltás, és ezzel kapcsolatban is vannak tévhitek, úgyhogy gyorsan talán, és ebben doktor úr is talán megerősít, hogy az influenzát és a koronavírust egyszerre is el lehet kapni. Na most, hogyha valaki egyszerre elkapja mind a kettőt, talán nem is kell mondanom, hogy milyen veszélyben lehet. Tehát, ha még nincs koronavírus elleni oltás, akkor legalább az influenza elleni oltást adassa be mindenki magának, főleg azok, akik ugye amúgy is kockázatosabb korcsoportba tartoznak, mert ezzel legalább egy veszély ellen tudjuk magunkat védeni. Köszönjük szépen. Hát igen, erről beszélünk, hogy ez már itt marad az életünkben, és ez, erről szól ez a rendezvény, hogy hogy tudunk együtt élni. Én hadd szólítsa meg, az egészségügynek több képviselője is van itt, hogy esetleg valami olyan aktuális kérdésük. Szerintem biztos, hogy van. Merre indulja? Ki az, aki kérdezne szívesen? Jutka, bíztam bennem. Én gyerekorvos vagyok. Az influenza ellen se oltatják be magukat, akkor mi a biztosítás, hogy befogják a koronavírus ellen oltani? Hát most, ha megkérdeznénk itt az embereket, hogy ha majd lesz koronavírus ellen oltás, akkor beadatod magadnak, akkor mindenki azt mondaná, hogy persze, hát alig várom már, hogy beadják. De aztán, amikor majd lesz, akkor kérdés, hogy hogy fogunk hozzáállni, persze, igen. Még ha már itt szó esett az egészségügyi dolgozókról, azért hadd mondjak egy pár szót arról, hogy a mentőszolgálat ebben az időszakban egy új feladatot végez, úgy új, hogy ebben az évben kezdődött. Talán hallottatok róla, hogy a járványügyi mintavételekben is a mentősök közreműködnek. Hogyha a házi orvos valakinél mintavételt rendel meg, akkor a mentőszolgálat küld oda egy mintavevőt. És ez fontos elmondani, hogy ezt a két feladatot mi teljesen külön választottuk. Tehát nyilván nem szabad, hogy a mintavétel az a életmentés rovására menjen. Tehát ezeket plusz kocsikkal, plusz emberekkel végzik országszerte a mentők, és a megrendelések száma meg az elmúlt hetekben ugrásszerűen megnőtt. Tehát eddig olyan napi 100-200 címet kaptunk, most meg már 5000 címet kapunk egy nap, és ezt az 5000 címet lejárni, úgyhogy közben, ugye ez nem ilyen egyszerű, mert előtte ki kell értesíteni, hogy mikor megyünk oda, hogy előtte ne egyen, ne ígyjon, utána a megfelelő védőfelszerelésben egy kb. Olyan 15 perc, amíg a mintavétel megtörténik, utána a megfelelő tárolás mellett ezt a mintát a laborba kell jutatni, ott a laboratóriumi vizsgálatot el kell végezni, ennek van egy adminisztráció, tehát ez egy óriási feladat. És sokan nem tudják pontosan, hogy ez miről szól, úgyhogy hadd mondjam el, hogy a mintavétel az nem életmentő beavatkozás, tehát azzal senkinek az életét nem mentjük meg, hogy veszünk tőle egy mintát. Függetlenül a mintavétel eredményétől úgyis azt mondjuk mindenkinek, aki köhög, aki lázas, hogy most nem kell más csinálni, amint maradjon otthon, ne menjen mások közé, ne fertőzzön meg senkit, és gyógyuljon meg szépen. Egy pár nap alatt ezek a tünetek általában elmúlnak. Viszont a mintavétel eredménye az hasznos lehet járványügyi szempontból, hogy akkor lássuk, hogy a járvány hogy terjed, még kiket érinthet. Tehát annak az embernek, akitől mintát veszünk, ez igazából nem egy sürgős beavatkozás. Ennek ellenére igyekszünk mindenhova odaérni. Most úgy látjuk, hogy egy 24-48 órán belül általában odaér a mintavevő a címekre. De ne ettől reméljük a gyógyulást a mintavételtől, hanem tényleg vegyük komolyan ezt, hogy akinek tünete van, panasza van, az ne menjen mások közé. Köszönjük szépen!